Sziasztok, Balázs vagyok, és ez itt a Tarantula Farm. A mai napon az Afanopalma simani madárpókokról lesz szó. Származási helyük Costa Rica, Honduras, Nicaragua és Guatemala, életmódjuk talajlakó, opportunista üreglakó. A nőstények átlagos élettartama 19-21 év, a hímeké 5-7 év. A nőstények mérete 14 és 16 cm között mozog, míg a hímeké 13-14 cm. FOP Cambridge kategorizálta őket először 1897-ben. Viszont mit is kell róluk tudni? Az Afanopalma simani lábain lévő aranyszínű csíkjairól, illetve nyugodt természetéről híres. Az Afanopalma fajok általánosságban nyugodtabbak, viszont a simani néha defenzívebb viselkedést is mutathat, azaz dobálhatja a szőrét, illetve akár támadó pószt is vehet fel. Élőhelyükből adódóan, igaz, trópusi helyeken élnek, viszont a szárazabb területeken találhatóak. Jobban bírják a szárazságot, mint más tarantulák, viszont nekik is szükségük van vízre. Tarantulatartás szempontjából az Afanopalma simani, csak úgy, mint a legtöbb afanopálma, egy nagyszerű kezdő madárpók, viszont néha elég stresszes lehet a tartásuk, mivel náluk is előfordul az úgynevezett téli koplalás. Szerencsére ez mondjuk elég ritka. Ilyenkor a hideg idő közelettével egyre ritkábban esznek, sőt, akár az is előfordulhat, hogy egyáltalán nem hajlandóak enni a téli időszak alatt. Mint említettem, egy aránylag nyugodt tarantula fajról van szó, viszont ez egyedenként, sőt, akár vedlésenként is változhat. Az Afanopalma simani összességében egy gyönyörű, könnyen tartható, általánosságban nagyon nyugodt madárpókfaj. Bátran merem ajánlani kezdő madárpóknak, viszont a profik sem fognak csalódni. Hogyan is kell őket tartani? A kispókot érdemes egy kisebb dobozban tartani. Egy műanyag doboz félig feltöltve föld, kókuszáncs és moha keverékével tökéletes erre a célra. A talajréteget mindig enyhén nedvesen kell tartani, és legyen nála itatótálka. Egy kupak megfelel a számára. A kispókok még általában üreget ásnak, viszont a búvóhelyeket is szeretik felhasználni. A kisebb tarantulák még igénylik a melegebb szobahőmérsékletet, 24-26 Celsius elég nekik. Ha kinőtte a doboz, jöhet a költözködés. Etetésre heti egy-két alkalommal lisztkukacot vagy mikrotücsköt ajánlok, a tarantula méretéhez igazodva. Ha esetleg az etetőállat akkora vagy nagyobb, mint a kispók, akkor ajánlatos ártalmatlanná tenni, mielőtt odaadod kedvencednek. Vedlés után 3-4 napig nem szabad neki enni adni, ugyanis ilyenkor könnyen megsérülhet. Ha nem ette meg az ételét 24 órán belül, akkor a gomba és a penész elkerülése érdekében vegyük ki az ételt, vagy ami megmaradt belőle. Egy szabadult tarantula számára egy 20x20x20 centis terrárium tökéletes választás. Ez a méret már jóval látványosabb és szépen be is lehet rendezni. A kispóknál említett földkeverék neki is jó ugyanabban a mennyiségben. Az itatótálka lehet nagyobb méretű, viszont egy minimális párásítás még itt is szükséges. Üreget még ő is áshat, viszont a búvóhelyeket szívesebben használja. Ennél a méretnél már elég a melegebb szobahőmérséklet, 21-23 Celsius fok. Etetésre egy-két hetente kedvencünk potrahának méretéhez igazodva 2-3 kisebb tücsök tökéletes. Vedlés után 8-9 napot ajánlott várni a következő etetésig. A maradékot nála is érdemes eltakarítani. Egy adult tarantula számára egy 30x30x30 centis terrárium megfelelő. A talaj nála is félig legyen töltve föld, kókuszáncs és moha keverékével, így ha esetleg leesik, nem fog megsérülni kedvencünk. Természetesen neki is kell itatótálka, viszont párásítás már nem. De nem árt, ha néha egy kicsit túlcsordul a víz a tál újra töltésekor. Etetéshez mérettől függően havonta 2-3 sáskát, 4-5 tücsköt, esetleg 1-2 csótányt ajánlok. Ha nem ette meg, akkor az etető állatot érdemes kivenni, nehogy a madárpók megsérüljön. Vedlés után 11-14 napot ajánlott várni a következő etetésig. Előfordulhat, hogy nem eszik egy ideig. Ilyenkor nem kell megijedni, ez néha megesik. Ha ez bekövetkezne, akkor hetente megpróbálhatunk enni adni neki, de ekkor sem szabad napokra bent hagyni nála az ételt. Ha vedlésnél bent marad a tarantulánál egy jeleségállat, az könnyen stresszelheti, megsebesítheti, vagy akár meg is ölheti az ilyenkor védtelen pókot. Remélem tudtam segíteni a videómmal. Ha tetszett, kérlek dobj egy lájkot és iratkozz fel. Ezen felül ne felejtsd el lecsekkolni a leírást, ahol további érdekes linkeket találhatsz, többek között az ingyenes tudásanyag programunkat. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!